Sziasztok! Sok embert köszöntök! A mai videóban tudom, hogy sokszor már nem volt videó, és ez azért is volt 4 hete, hogy nem volt, lassan már egy hónapja, mert beteg voltam meg minden, és nem akartam már úgy mondani, tehát hogy értitek, tehát hogy na. Most megmutatom a Dicecraftot, itt be lehet, az oldalán lesz a leírásban elvileg, de ez nem biztos, mert már régen kezdtem el. Tehát igen, ez egy hát nem olyan nagy jó játék. Elmutatom sorba, hát valamennyire, ahogy sorba tudom. Már régen voltam fent, tehát hogy most nem tudom pontosan, hogy most mi van. De no para. Több játékos mód. Itt van Z-mod is, de valamiért nem működik. Kezdjük a kreatívval. Ez az alapskin. Most viszont egy vágást teszek. Láthatjátok, ez egyből áll egy kis ilyen szóval is, azzal Skype PvP-zni is lehet ezen a szerveren. Hát azért is van kreatív, de nem tudom miért kreatív a neve. Mikor hát eleve, tehát hogy nem is annak kéne lennie, mert hogy ebben kreatívul vagy hát mondjuk most jó, igen, de értitek, tehát hogy ezt most nagyon nem értem. Sokan kérdeztétek, hogy miért nem csinálok kérdez-felelek videót, eleve tehát hogy következői a második kérdez-feleleket, vagyis a második is játékot. Ez pontosan erre a válasz az, hogy nem értem rá, de sokan kérdeztétek, hogy miért is. Jó, néhányszor ez, néhányszor az, vagy néhányszor az. Sokszor mondtam, hogy lesz vágás is, mint most. Jön a következő szerver. Láthattatok. Itt van a Survival. Refreshelni kell. Survival az is egy ilyen kis tutor. Ez is egy ilyen kis tudsz, amin igen. És lesz amúgy odaírhattok amit. Leírom a leírásba a Facebook nevemet. Odaírhattok kérdéseket. Illetve a Freeman nevemet is le fogom írni. De azt csak nézzétek el nekem, hogy azt csak hát hétvégén, nem tudom nagyon mindig, hétvégén tudom megnézni. Most statik rá, lábát kihozok ide. Nincs jó ez. Igen. Tehát igen, és sokat kérdeztétek, tehát hogy mi az és ez nem is olyan jó szerver. De most is bemutattam egy rossz szervert, és igazából ennyi lett volna a videó. Lesz még ezen a napon kérdezfelelek videó, vagy holnap. És illetve egy nézd végig rövidítés nélkül, vagy nem tudom, lesz. Addig is én rossz gamer voltam. Sziasztok!